Több mint 10 éve kezdte meg a Sapientia Egyetem oktatási tevékenységét, jelenleg 3 helyszínen, Marosvásárhelyen, Kolozsváron és Székesfehérvár testvérvárosában, Csíkszeredán közel 2000 hallgató folytatja tanulmányait. Dr. Dávid László, a Sapientia rektora elmondta, hogy az egyetem ma már az erdélyi fiatalok legfontosabb intézménye. Együtt tudjunk nagyon gyümölcsöző kutatásokat elérni. A két rektor által aláírt megállapodás célja a határokon átnyúló kulturális, tudományos és oktatási programok erősítése. Azt a tudást, ami nálunk megvan, közösen kell hasznosítani, nem kell mindenütt kiépíteni a régióban 20 kilométeren a legjobb embert, hanem egy olyan valamit kell építeni, ami egész Európában eladható és egész Európában értéket jelent. Az iskolák mobilitási programokat is szerveznek a két intézmény oktatói és hallgatói számára. Dr. Szabó Péter, a Kodolányi János Főiskola rektora úgy fogalmazott, a két intézmény tapasztalata garantálja a megállapodás sikerét. Azt gondolom, hogy ez hosszú távon nem csak a két intézménynek jó, hanem jó lesz a 3 erdélyi városnak és a régiónak, ahol dolgozik a Sapientia Egyetem, és jó lesz Székesfehérvárnak, és ahol a Kodolányi János Főiskola, tehát Budapestnek, Siófoknak, Orosházának ez a kapcsolat. Ebben is hasonlítunk egymásra, hogy mind a két intézmény több telephelyen is dolgozik. Székesfehérvár polgármestere kiemelte, a város örül az együttműködésnek, hiszen a megállapodás segíti a fehérvári felsőoktatást és a fiatalokat azzal, hogy bővülnek a lehetőségeik a képzési struktúra tekintetében. Ez a mostani együttműködés a Kodolányi János Főiskola és az Erdélyi Magyar Egyetem között azt gondolom, hogy stratégiailag is fontos, hiszen kutatásról, műszaki képzés lehetőségéről, kulturális oktatási együttműködésről is szó van, de szerintem mindenki számára érzelmileg is fontos. A megállapodást ünnepélyes keretek között írták alá Székesfehérvár polgármesterének jelenlétében, egy nappal azután, hogy elfogadta a román képviselőház a Sapientia Tudomány Egyetem akkreditálására szóló törvénytervezetet.